Vigyázz! Rajt! Kidozzuk. Tód már neki! Mindjárt utoló érnek! És megvan! Ide a pizza kellett volna. Mi van? Megment volna, A fasz. nem voltam. Ja, miért öntött ki? Neki ilyen furcsa arcúja. Otthon elgyél múltam, hát te is lefejed a betonálni is egy óra múlva. Hát, az két, jó van csak. Megírta? Az egy üveget itt állom. Jó van, gyenge banda.